logikus, nem értem mi a probléma. Nézzük a közé. Ide berakom. Csettértek! Akkor váltunk még egyet. Pár hónappal ezelőtt döntöttünk úgy Remiggel, hogy közös munkába kezdünk. Egy közös lengyelországi fellépés alkalmával derült ki, hogy ugyanazt a műfajt kedveljük, ugyanazok a kedvenc előadóink, és ugyanazok a terveink és álmaink vannak a zenéléssel kapcsolatban. Jennifert az ország egyik legjobb énekesnőjének tartom, és nagyon megörültem neki, amikor felkért a kísérletet a Kárpátia Fesztiválon. Kiderült, hogy ismeri Beth Hart és Joe Bonamassa közös lemezét, ami nekem is nagy kedvencem. Így hát felvettük Bonamassa és Beth Hart által feldolgozott Brooke Benton számát, ami mindkettőknek egy nagy kedvencem. Egy közös lemezen dolgozunk, melyen a saját dalok mellett 2 feldolgozás is hallható lesz. Komoly és hosszú távú terveink vannak. Többek között szeretnénk az élőzenét népszerűsíteni a fiatalok körében, hiszen az élő hangszeres zenének vannak igazi értékei. Hozzám egyébként a legközelebb a lírai dalok állnak, a zenéket Remig szerzi majd, nekem pedig régi nagy álmom a dalszövegírás, amiben most végre kipróbálom. Fiatal zenészekkel dolgozunk együtt. Én gondolom, hogy minden egyes zenész itt a korát meghozótól játszik a saját hangszerén. Egy egész csapat áll mögöttünk abban, hogy ez az egész A lemez megjelenését 2015 májusra tervezzük. A megjelenés után élőben is hallhatóak leszünk majd egy nagy koncert keretein belül, ahol feldolgozásokat is hallhatnak majd tőlünk, és ahol több elismert előadó művész is a vendégünk lesz. Az idősebb zenészek azt mondták, hogy ne játsszak blues, mert a blues az egy bizonyos korkel és élettapasztalat, de nem tudtak eltántorítani a blues gitározástól, mert szerintem nem korkel az